bocsánat, most harcolunk egyet. Nem. Ja. Én győztem, imádok a hatabba. Nincs nekünk hatabunk, de van. Bementem a hatabba, jaj, de jó. Mikor mentek el az hatabba? Soha többet! Tűzoltó, légy szíves, jöjjön! Pip, pip, felveszem a tűzoltó embert. Köszi. Segítség, Chloe! Oh, Superman to the rescue! No, bocsánat, kicsi, én nem tudok segíteni. Chloe! Jövök! De messze vagy. Én a hátamra el fog vinni téged. De nem tudsz repülni.